Megfelelő tápanyag, csapadék, valamint 25 Celsius fok körüli időjárás. Ezek a krumpli termesztésének feltételei. Az az időjárás és nagy meleg, ami pár éve jellemzi a nyári hónapokat, nem kedvez a burgonyának. Ebben az évben nem voltak olyan hosszantartó, forró időszakok, mint a korábbi években, amikor több héten át kánikula tombolt az országban. Ennek is köszönhető, hogy nagyon jó termést hozhat a burgonya. Az időjárás nagyon ciklusos volt, tehát heterogén volt. Gyakorlatilag ugye a korai tavasz, ami nagyon-nagyon szárazság volt, utána a burgonyára meg kellő időbe és megfelelő mennyiségű csapadék jött. Viszont a most, tehát a korai burgonyáknál az nagyon jó volt, de ami most a késő őszi burgony, ez a július, ez az augusztus, egy mostani meleg, ez most gyakorlatilag a gumónövekedés leállt, tehát reméljük, hogy az elkövetkező napokban jön egy kis lehűlés, és akkor újra beindul a gumófejlődés a burgony alatt. Így Gyulatanyán 5 hektárnyi területen közel 50 fajta burgonyát termesztenek. Az öntözés fontos szerepet játszik a növény fejlődésében. Itt három módon is próbálják pótolni a csapadékot: vízágyúval, csöpögtetve és mikroszóró fejekkel. A hazai krumpli fogyasztás körülbelül 70%-át tudják lefedni magyar burgonyával. Tavaly valamivel több, mint 8000 hektárról 192,7 tonna burgonyát szedtek fel. A termés átlag 13,4 és 50 tonna között mozgott, derül ki az Agrárgazdasági Kutatóintézet adataiból. Az 50-es években a felszedett mennyiség a 3 millió tonnát is elérte, a 90-es évekre már az 1 milliót sem. Ez annak köszönhető, hogy rohamosan csökkent a burgonya ültetési felület az országban. Jelenleg ezt nagyjából 8500-9000 hektárra becsülik. Ennek több oka van. Egy ok, mikor becsatlakoztunk az EU-ba 2004-ben, akkor ugye a nagy EU-k, azoknak volt 1.200.000 hektár ültetési felület. Lengyelország egyedül 850.000 hektárral nyomult be az EU-ba. Ugye onnan behozták a elnézést, a gyenge minőségű burgonyát, a lengyelek olcsóban adták, így a magyar burgonyatermesztő társadalom visszafogott, tehát visszalépett. A régi gépek ugye azok már elamortizálódtak, tehát újakat nagyon nehéz beinvestálni, illetve mondjuk ez a hőmérséklet is, bár kétségkívül, hogy vannak mutató pozitív jelek, hogy szárazságtűrő keszei fajták, illetve a krupamagnak a fajtái, tehát vannak magyar nemesítésű burgonyák, amik tényleg megállják a helyüket, de sajnos ez az időjárás jelen pillanatban nem nagyon kedvez itt a klíma, viszont az öntözéssel nagyon sokat tudunk pótolni, csak hát ugye ez is költség. A területek csökkentését az is befolyásolta valamilyen szinten az elmúlt években, hogy a reformkonyha nem túl pozitívan vélekedik a krumpliról, inkább az édesburgonyát népszerűsítik. A gazdák számára egyébként egy hektár burgonya önköltsége körülbelül 1,5 millió forint, ezt nehezen lehet visszatermelni. Augustinyi András szerint ez azért van, mert a gazdák 80-100 forintos kilogrammonkénti árakat kapnak a burgonyáért, amit a boltok 300 forintért árulnak, az árkülönbözet pedig az üzletláncoknál marad. A burgonya termesztők ugyanazt a támogatást kaphatják az államtól, mint a többi szárazföldi kultúrával foglalkozók, ilyen például a napraforgó, a repce vagy a kalászos, ez körülbelül 72.000 forintot jelent hektáronként. A boltokban nagyjából 250-300 forint a burgonya kilogrammonkénti ára, a piacon 100-150 forint. Ez hasonlóan alakult az előző évben is. Augustinyi András szerint ez jónak számít.